Választások lesznek Írországban, jelentette be Leo Varadkar miniszterelnök, miután kérvényezte Michael Higgins elnöktől a parlament feloszlatását. A miniszterelnök szerint az idő most jött el, mivel a britek január 31-én rendezettel lépnek ki az Európai Unióból. Megegyezés született a Brexitről és Észak-Írországról. A gazdaságunk sosem volt erősebb. Többen dolgoznak, mint bármikor korábban. A jövedelmek emelkednek, a szegénység visszaszorulóban. Rendben van az államháztartás. De ez nem elég, tudom, hogy nem. Az emberek azt akarják, hogy a kormányuk sokkal többet tegyen, mondta Varadkar Dublinban. A választásokat február 8-án rendezik. Megfigyelők szerint egészségügyi és szociális kérdések lesznek a középpontban. Írország lakáshiánnyal és a kórházak túlzsúfoltságával küzd.